Köszöntjük kedves vendégeinket, örülök, hogy ilyen szép számmal megjelentünk. Aki még nem ismeri az Egyesületünket, azoknak pár szót mondanék arról, hogy kik is vagyunk és milyen célból jöttünk mi létre. Az Egyesületünk egy pártoktól független, közélet iránt érdeklődő és közért tenni akaró polgárok nyitott egyesülete. Fórumot kívánunk biztosítani értelmes beszélgetéseknek, szakmai előadásoknak, hidat építeni eltérő nézetek, kulturális érdeklődések és nemzedékek között. Éppen e célból egy-egy adott témában a rendezvényeinkre elismert közszereplőket, politikusokat, közgazdászokat, történészeket, művészeket hívtunk és hívunk meg, mely előadásoknak a konstruktív beszélgetés, vita is része lehet. Eddig meghívott vendégeink a teljesség igénye nélkül Kunce Gábor, Iványi Gábor, Ber Miklós, Jeszenszky Géza, Majtényi László, és még sorolhatnám. Akik részt vettek ezeken az eseményeken, mind elmondhatják, hogy milyen színvonalas előadásokat hallhattunk ezektől az előadóktól. Következő előadásunk október 19-én lesz, Pankotai Lili. A helyszín az még most bizonytalan, de mindenképpen Facebook oldalunkon jelezni fogjuk a pontos helyszínt. November 2-án pedig a Fiumei úti általános iskolában dr. Zaher Gábor tart nekünk előadást. Mindenkinek kiosztottunk egy bemutatkozó anyagot, kérem ezt olvassák el, és hogyha azonosulni tudnak a céljainkkal, elképzeléseinkkel, akkor ezt jelezzék, és akkor tagjaink lehetnek. A bevezető után kérem, hogy hadd mutassam be mai vendégünket, dr. Róna Péter. Igazából nem is kell bemutatnom szerintem, de közgazdász, jogász, egyetemi oktató, az első Magyar Alap elnök vezérigazgatója, 2022-ben az Egységben Magyarországért Pártszövetségnek köztársasági elnök jelöltje. Előadását hallgassák szeretettel. Köszönöm szépen ezt a nagyon megtisztelő felkérést. Remélem nem fogok csalódást okozni ilyen sok embernek, akik itt engem megtiszteltek azzal, hogy eljöttek. Az előadásomnak a szerkezete az, hogy a legszélesebb témákból indulok, és egyre közelebb kerülök az aktuális magyar helyzethez. Egy szélesebb körű kitekintéssel kezdek. Nézetem szerint 4 olyan tétel van, ami nemzetektől, politikai pártoktól, államoktól, népektől is magasabb szintű, tehát ezeket is meghaladja, de amelyeknek nagyon-nagyon nagy mértékű befolyása van az események alakulására. Az első ilyen a Föld felmelegedése, a klímaváltozás kérdése. Itt ugye elsősorban arról van szó, hogy a világ jelenlegi népessége körülbelül 2-szer akkora, mint amennyit a földgömb fenntarthatóan el tudna látni. A földgömb el tudna látni mintegy 4,5-5 milliárd embert, mi szépen haladunk a 9 milliárd felé. Ez nyilvánvalóan egy olyan arány, egy olyan viszony, aminek óriási következményei lesznek, és már vannak. A migráció kérdése egy azonnali következménye ennek a feszültségnek, hiszen a földgömb egyre nagyobb része nem képes táplálékot, vizet, környezetet adni az ott lakók számára. Illetve csökkentett mértékben tud csak adni, ami aztán összetűzésekhez, válságokhoz, stb. Vezet. Ugyanez a tényező, a felmelegedés
környezeti tényező, ugye hozza magával a viharokat, az erdőtüzeket, az árvizeket, stb., ami destabilizálja a lakható környezetet az emberiség számára. Ennek következtében az elkövetkezendő időszakban nagyon-nagyon nagy méretű migrációra kell számolnunk. Ez a feszültség ott van, ez megvan, hogy ennek a feszültségnek aztán erre a feszültségre aztán milyen megoldások, milyen könnyítések képzelhetőek el, persze erre vannak válaszok, de nem úgy néz ki a nemzetközi helyzet, a nemzetközi erőviszonyok és politikai viszonyok, hogy a világ vezetői időben összetudnának rakni a problémára egy kielégítő megoldást. Tehát ez az első tétel. Aztán majd elmondom, hogy ehhez a tételhez hogyan kapcsolódik Magyarország és a magyar migrációs kérdés és a többi. A második tétel az a soha nem látott jövedelmi és vagyoni különbség, ami a világ gazdaságában létrejött. Van egy elképesztően soha nem tapasztalt gazdagsággal rendelkező felső 3-5%, és van egy legalább 35-40% a világ népesség között az abszolút nyomorban tengődő réteg. És a kettő között különböző szinten és különböző mértékben oszlik meg a bolygó lakosságának a jövedelmi és vagyoni helyzete. Ez is alapjában véve egy fenntarthatatlan állapot. Tehát ebből előbb-utóbb szintén olyan feszültségek lesznek és vannak, amelyek aztán jelentős összetűzésekhez fognak vezetni, és vezetnek már is. A harmadik tétel az, hogy a világgazdaság eladósodása körülbelül 2-szer olyan mértékben nő, mint a világgazdaság GDP-je, termelőképessége, kibocsátása. Tehát 2-szer annyi a mértékben adósodunk el, mint amilyen mértékben gazdagodnánk. És ez az egész világgazdaságra vonatkozó szám, persze eltérő arányban különböző országok és régiók között. A harmadik tétel a technológiai fejlődés elképesztő irama. Soha nem látott mértékben jönnek a technológiai változások, és soha nem látott mértékben és sebességgel alakítják át a társadalmakat és a politikákat. Ennek a tételnek a következményei a legérdekesebbek, a legizgalmasabbak, és sok szempontból a legveszélyesebbek az összes közül, amit említettem. Ugyanis ez az óriási, rohamos technológiai fejlődés a bolygó lakosságában jelentős identitászavart okoz. Tehát ahhoz, hogy egy ember alkalmazkodjon a technológia által létrehozott feltételeknek és körülményeknek, változnia kell. Az identitását valamilyen formában át kell fogalmaznia. Mert ha nem fogalmazza át, nem fog tudni alkalmazkodni. Mások a fogyasztási szokások, mások az oktatás tartalma, egészen más lett az oktatás tartalma, mások a karrier lehetőségek, foglalkozások, komoly mesterségek, foglalkozások néhány év alatt eltűnnek, nincsenek többé, egészen új foglalkozások, képességek jönnek létre, óriási feszültséget okozva az oktatási rendszerben, és így tovább.
És ami talán a legfontosabb ebben a kontextusban az az, hogy a klasszikus nyugati demokrácia működésének mondjuk titka vagy alaptétele az az, hogy képes legyen a társadalmat érintő kérdésekben a társadalmi konszenzus létrehozni. Tehát mit csinál egy nyugati politikus, vagy klasszikus módon idáig mit csinál? Ez is válságban van. Ugye? Hát azt csinálta, hogy ott van egy probléma, ott van egy kérdés, és akkor megpróbálta a különböző érdekcsoportokat, rétegeket, osztályokat, stb. Egy közös nevezőre hozni, valamiféle modus vivendi, valamiféle kiegyezés, valamiféle megállapodás irányába terelni. Most ez a tevékenység értelemszerűen időigényes. Tehát ezt nem lehet ugye egy napra a másikra megcsinálni, ez idő kell. És idő nincs. Mert a technológia, a tudomány és a technológia olyan iramban fejlődik, olyan iramban hoz egyre új kihívásokat, egyre új termékeket, hogy egyszerűen nem tudunk vele megküzdeni. Ugye most egyik napra a másikra Magyarország úgy tűnik legfontosabb gazdasági ágazata az akugyár. 2 évvel ezelőtt erről szó se volt. És akkor mi van? A társadalom nem érti, a politikusok valószínűleg szintén nem értik, a dolog megértéséhez szükséges szellemi képességgel, szakmai felkészültséggel nem rendelkezünk, nem tudunk a kérdés körül, nem tudjuk a kérdést kezelni. Tehát bele kényszerülünk egy olyan helyzetbe, amit nem tudunk kezelni. Most ez egy klasszikus példája annak a szindrómának, ami a modern világot, a modern körülményeket jellemzi. Ennek következtében aztán a társadalom elveszíti a türelmét a demokratikus folyamatokkal, és olyan irányba mozdul el, ami alapjában véve a demokratikus intézményrendszert aláássa. Ez az egyik. És a másik tényező, ami ezzel kapcsolódik, a korábban említett identitás kérdés, hogy meg van zavarodva, hogy akkor ő ki, neki mihez vannak jogai, mi az ő felelőssége, mit csináljon, mit mondjon, mit nem mondjon, és így tovább. És a kettő arra készteti a társadalmat és tagjait, hogy egy teljesen leegyszerűsített és némi erőszakkal is megtámogatott politikai berendezkedés támogasson. Mert jó, én nem tudom megoldani, én nem értek hozzá, nem ismerem, de ő majd megoldja. Tehát lemondok az én alapjában véve demokratikus jogaimról, nem kívánom őket gyakorolni, mert nem is tudom, hogy kellene őket azokat gyakorolni. A negyedik és utolsó tétel, amiről még ezidáig viszonylag kevés szó esett, az erőszak és a jogszerűtlenség nemzetközileg is látható elterjedése. Tehát itt most már a háborúk, a polgárháborúk, a különböző fegyveres összecsapások, a különböző bűnöző bandák fegyveres tevékenysége, az ezzel kapcsolatos kábítószerkereskedelem, és így tovább. Ehhez csatlakozik általában véve a jogrendszer hitelességébe vetett hit megroppanása, és a jogrendszer egyre inkább kevésbé hatékony működése. Na most ezek a jelenségek, mint mondom, egyáltalán nem országspecifikusak. Ezekkel a jelenségekkel
szinte világszerte lehet találkozni. Ez fellelhető Kínában, Indiában, Dél-Afrikában, Dél-Amerikában, az USA-ban, Kanadában, Németországban, Nagy-Britanniában, ahol jobbára élek, és így tovább. Tehát ez egy olyan, ez a 4 tétel, amit itt felvázoltam, ezek általános jellegű tételek, amelyek aztán behatárolják, korlátozzák, irányítják a társadalmak és a politika alakulását. Az egyik következménye ennek a helyzetnek, ezeknek a tételeknek az úgynevezett tömbösödési folyamat. Tehát a világ egyrészt azt tapasztalja, hogy a nemzetállam ezekre a kihívásokra nem tud elégséges választ adni, nem tudja megoldani. Nincs az a nemzetállam, amelyik a klímaváltozást meg tudná oldani. Tehát mind a 4 tétel olyan, ami messze meghaladja a nemzeti szuverenitás, a nemzetállamok képességét, annak határait. Ennek következtében kialakul az egyre erősebb nyomás, hogy nemzeti csoportok valahogy fogjanak össze, és akkor kialakulnak csoportok, amelyeknek van valamiféle közös nevezőjük, közös kulturális, vallási, egyéb nevezőik, és amelyek, ha összeállnak, már elég nagyok és jelentősek ahhoz, hogy ráhatásuk legyen a folyamatokra. Itt ugye a kialakulóban levő tömbök a következők. Van az Európai Unió, van az USA és az angol ajkú világ. Tehát ez az USA, Nagy-Britannia, Kanada, Ausztrália, Új-Zéland, stb. Ahol elég nagyon-nagyon szoros külpolitikai és biztonsági együttműködés. Kína önmagában egy tömb, mert ugye Kínában nagyon sok egymástól igenis eltérő törzsek, nemzetek, népek élnek együtt, akik mind kínaiak, de azért például egymást nem tudják megérteni, nincs meg a közös nyelv, tehát nem értik egymást. Annyira eltérő a használat. És Kína méretére a tekintettel alapjában véve nem szorul arra, hogy szövetséget kössön bárkivel, nem is köt. Tehát ő nem az a méret, nem az a természet, nem az a szerkezet, amelyik saját maga alakítana többet, hanem ő inkább arra koncentrál, hogy befolyása legyen különböző térségekre, országokra, mint például Afrikára, vagy esetleg Közép-Keletre. Szóval ott van Oroszország. Oroszország nagyon ugye kétségbe esetten keresi a szövetségeseket, akikkel együtt valamiféle tömbet tudna alkotni. Oroszország erre nagyon rá van szorulva, tehát ő van ilyen értelemben ebben a kontextusban a legnehezebb helyzetben, hiszen Oroszország gazdasági ereje és teljesítménye csapnivaló. Hogy csak néhány számot mondjak ezzel kapcsolatban. Az orosz GDP, tehát az egész ország gazdasági termelése valamivel kisebb, mint az olasz, és valamivel nagyobb, mint a holland. Ez az orosz gazdaság, nemzetgazdaság. Ezen belül ennek a nemzetgazdaságnak a fő bevételforrása, jövedelemforrása a nyersanyagok kitermelése. Tehát ott a fejlett technológia irányába
nagyon-nagyon szerény fejlődést lehet felmutatni. Hogy megint egy másik számot mondjak, mondjuk Lengyelország az elmúlt 20 évben a lengyel GDP 190%-kal nőtt. A magyar olyan 110-115. Az orosz 30%-ot nőtt. Tehát nem képes kialakítani egy olyan gazdasági modellt, amelyik képes lenne az igazi felemelkedéshez és a versenyképességhez. Na most erre az orosz válasz a Szovjetunió visszacsinálása. Tehát az a gondolat, hogyha valahogy vissza tudjuk varni a Szovjetunióban létrejött kapcsolatokat a különböző államok között, akkor attól az egész erősebb lesz, és akkor az lesz egy tömb. Ez egy nagy kérdés, hogy ez mennyire fog sikerrel járni ez az elképzelés. Aztán ott van India, nagyon érdekes és nagyon nagy kérdőjel, hogy hova tart és mi lesz Indiával. Valószínűleg Indiának a népessége már az ez évtized végére, tehát 2020-as évtized végére meg fogja haladni a kínai népességet. Megjegyzem egyébként Kínával kapcsolatban, hogy a kínai nemzetgazdaság az óriási növekedés után egy falba ütközött. És a növekedés és fejlődés nagyon nagy mértékben lelassult. Nem esett vissza, de lelassult. A korábbi ilyen 7-8-9% növekedési számokkal szemben valahol 2 és 3% között vannak, ami nem elégséges ahhoz, hogy a megfelelő méltányos ellátásban részesítsék a társadalmat. Tehát ott egy gond van. És a gond jellege, ez egyébként majd megjegyzem, hogy vissza fogok térni Magyarországgal kapcsolatban, egy közismert, a közgazdászok számára jól ismert szindrómának a következménye, nevezetesen az, hogy egy nemzetgazdaságot nagyon hatékonyan lehet növelni, ha egy alacsony adóssági szintről indul, és az adósság felpörgetésével épít, létrehoz termelő kapacitásokat, létrehozza a termeléshez szükséges infrastruktúrát, mint például az utakat, a vízellátást, elektromos áram, stb. Csak hogy ezek ugye, ha én megépítek egy stadiont, például Kokáért, amíg a stadion épül, az növeli a GDP-t. De ha egyszer megvan a stadion, akkor mi van? Ne? Akkor fog a stadion a GDP-hez hozzájárulni, ha oda járnak az emberek, és belépőjegyet vesznek, és mennek koncertekre, sporteseményekre, akármire, de mennek. Ha megépítése után a stadion ott van üresen, akkor annyi. Na most ugye Kína esetében most már ott tartunk, hogy Kína szerte 134 millió üres lakás vár verőre. 134 millió üres lakás vár vevőre. És nincs vevő, különböző okokból, nincs meg a megfelelő fizetőképes kereslet, rossz helyre építették, ez is benne van nagyon gyakran, hát akkor építsük oda, tehát az ott nem jó, mert nem akar senki is oda költözni, és így tovább. Tehát a kínai gazdaság beleütközött ebbe a szindrómába, hogy felépítették ezt a hatalmas kapacitást, acélgyárakat, cementlétesítményeket, stb. De nem kell az acél. Most már nem kell, addig, amíg építkeztek, addig kellett, addig volt ilyen felvevő képesség, de most már nem igen kell. Tehát
A vasutak, amiket fel akartak építeni, azokat körülbelül megépítették. Jó, még lehetne még építeni, de hát azért most már azért megvannak, és nincs olyan vasbeton iránti kereslet, mint ami volt 10 évvel ezelőtt. Tehát ott állnak üresen, kihasználatlanul. Tehát ez az általános helyzet, a tömbök között a legfontosabb ellentét, ami messze a legfontosabb következményekkel jár, az a Kína-USA ellentét, és ez az ellentét alapjában véve egy technológiai versenyről szól. Ebben a versenyben Tajvannak kulcs szerepe van, ugyanis Tajvanban amerikai támogatással és tőke segítségével, de jelentős mértékben kínai kutatási eredmények segítségével létrejött 2 olyan chipgyár, amelyik a világ vezetője a chipgyártásban, olyan technológiával rendelkezik, mint amivel senki más. Ezt a kínaiak már több mint 10 éve próbálják utolérni, nem sikerül, nem tudják, és a kialakult ellentét és feszültség alapjában véve abból a frusztrációból származik, hogy nem tudják utolérni ezt a technológiát, hát akkor rohanjuk le Tajvant, és akkor az így miénk lesz a technológia. Na most erre válaszul a 2 gyár egyike $4 milliárd és szintén amerikai támogatással Arizonában épít egy gyárat, ami év végére kész lesz, és most már Tajvan lerohanása nem hozná meg a kívánt eredményt a technológiára vonatkozólag. Ráadásul a legfontosabb gép berendezés, amihez szükség van ennek a technológiának az előállításához, az holland, amit a hollandok nagyon gyönyörűen továbbfejlesztenek, hát ez is egy nemzetközi konzorcium, de alapjában egy holland bázis. Ezt szintén Kína nem fogja tudni elérni, utolérni. Tehát ha nincsenek meg a szerszámok, úgymond a gépek, amivel ezeket a csipeket lehetne nyomtatni a megfelelő paraméterekkel, akkor szintén nem tudják ezt utolérni. Na most, hogyha elveszíti Kína ezt a versenyt, és az amerikaiak ezt megnyerik, akkor a Kína elveszíti a mesterséges intelligenciába fektetett óriási befektetését, és azt az elképzelését, hogy a mesterséges intelligencia és a robot gépek fölötti ellenőrzés biztosítani fogja neki a világ uralmat, vagy legalábbis azt az uralmi pozíciót, világi pozíciót, amire Kína vágyik. Ez most nem akarok jósolni, hogy ennek a versenynek mi lesz a kimenete, de ez van, ez egy nagyon fontos verseny, és itt mind a 2 oldalon, tehát az amerikai oldalon is, és a kínai oldalon is nagyon komoly erők vannak, akik egy valamiféle megállapodás irányába akarják tolni a helyzetet, és elkerülni a konfliktus további kiéledeződését, és ugye egyre inkább elhangzik a pápa bölcs döntése annak idején, amikor feloszlatta a világot a portugálok és a spanyolok között, hogy jó, akkor portugálok mehetnek ide gyarmatokat létesíteni, a spanyolok meg oda, és akkor nem lesz ebből veszekedés. Tehát, hogy valahogy létre kellene hozni egy olyan megállapodást, ami a mindkét fél számára kielégítő lenne. És ennek következtében például Kokály most hirtelen nagyon elkezdtek tárgyalni. A kínaiak számára az alapvető orosz kudarc Ukrajnában nagyon kiábrándító. Ők nem erre vártak. Ők azt hitték, hogy az oroszok ezt tudják kezelni, sikerre tudják vinni, mint ahogy a Krím-sziget esetében ezt meg is csinálták,
de nem sikerült, és ami aztán kiderült az orosz hadseregről és az orosz képességekről és kapacitásokról, hát a kínaiak számára az nem volt különösebben lelkesítő. Szintén az ő szempontjukból nézve meglepő volt az a nyugati határozottság, amivel az Egyesült Államok és az európai hatalmak az ukránokat megtámogatták. Tehát ebből azért levonták az egyik és a másik következtetést, és mint ahogy látni lehetett az elmúlt 6-7 hónapban, hát az a kapcsolat meglehetősen lecsillapodott Kína és Oroszország között. Oroszország ezért irányt változtatott és elkezdett kapcsolatot építeni Észak-Koreával. Észak-koreai fegyverszállításokra támaszkodik az ukrajnai háború kapcsán, kínaiak nem adnak nekik fegyvert. Ez a legfontosabb. Igen, na most. Ami Magyarországot illeti. Az első, amit én szeretnék itt megjegyezni, az, hogy a modern magyar történelemben a magyar társadalom saját erőből soha nem volt képes egy beépített rendszeren változtatni. A kiegyezés után ugye ott volt a szabadelvű párt, amelyik megszerezte a hatalmat, és hatalmon maradt 30 akárhány évig. Ellenzéki tömörülések jöttek-mentek, ők megmaradtak. Aztán jött az első világháború, ami ezt a szerkezetet elsöpörte, lenullázta, és Magyarországnak a nulláról kellett felépítenie valamit. Fel is épített azt, amit felépített, volt az Egységes Párt, Gömbös és társai, beültek a hatalomba, és ott maradtak. Ott maradtak a második világháború végéig. Világos volt mindenki számára. A magyar szellemi elit legokosabb, legértelmesebb, legműveltebb, és a jóval kevésbé műveltek számára is, hogy az a rendszer a vesztébe rohan. Tehát ennek nem lesz jó vége. Ezt már lehetett látni, és nagyon sokan látták már 38-ban. De nem. A magyar társadalom azt a rendszert hatalmon tartotta. Jött a második világháború, a rendszer összeomlott, és kezdhettük előről, a nulláról, mert ripityára lett lerombolva a korábbi rendszer. Jött a Rákosi rendszer, majd a Kádár rendszer, ugye volt közben egy 56-os próbálkozás, ami az életemben egy nagyon nagy fordulópontot jelentett. Én 14 éves voltam 56-ban, és élénk emlékeim vannak arról, hogy mi történt 56-ban. De jött 56, jött a Kádár rendszer, és a Kádár rendszer maradt. Maradt és maradt. És voltak belső próbálkozások a modernizáció felé, különböző gazdasági körök, amelyek próbálták befolyásolni a rendszer gondolkodását, alapjában véve semmi. Nem. Összeomlik a Szovjetunió, az a rendszer is összeomlik. És akkor kezdjük előről. És akkor megint kiderül, hogy a magyar társadalom azt szereti, hogyha valaki a hatalomhoz jut, és ott marad. Isten ments, hogy leváltsuk. Nem váltjuk le. Maradjon ott, úgy, ahogy van, nem érdekes, lehet, hogy nem jó, lehet, hogy korrupt, lehet, hogy hazudik, lehet, hogy ilyen, meg olyan, nem érdekes. És marad. Amíg össze
nem omlik. Na most itt ez egy nagyon-nagyon fájó és fontos kérdés, mert így ebben a szindrómában mi Közép-Európában egyedül vagyunk. Ilyen szindrómában senki más nem szenved. Mindegyik más közép-európai országnak van ellenzéke. Ugye annak idején a csehek leváltották a korábbi kormányt, a szlovákok leváltották a korábbi kormányt, most lesz egy választás Lengyelországban, az ellenzék lehet, hogy megnyeri, lehet, hogy nem, de van. Ja. Minden más országban a társadalom érez valamiféle jogot, hogy a sorsáról intézkedjen, a sorsával foglalkozzon. Itt van ugye nálunk ez az áldatlan helyzet az oktatással, a tanárokkal, és kínkeservesen én elmentem egy néhány ilyen megmozdulásra, és a legnagyobb, amin részt tudtam venni, az a Kossuth téren volt, ahol eljött 30 000 ember. Ez volt a legnagyobb. Többiek ilyen 5 000, 7 000, 10 000 talán, stb. Vidéki városokban még annál is kevesebb. A román kormány megpróbált valami hasonlót tenni a román tanárokkal, kivonult 400 000 ember másnap. 400 000. Mindenféle különösebb mozgósítás nélkül. És beintette a kormánynak, hogy már pedig nem. Román. Ja? Tehát itt egy nagyon fontos és komoly dologról van szó, aminek aztán megvan a nemzetközi következménye. Na most ez is egy szomorú, keserű és nehéz téma erről beszélni. Nekem nem könnyű ezt elmondani. Mi már de facto lelkileg, szellemileg nem vagyunk az Európai Unió tagja. Az Európai Unió minket úgy, ahogy van, leírt. 2018-ig ők azt, ugye én elég jó, nekem van számos olyan diákom, aki Brüsszelben, volt diákom, aki Brüsszelben dolgozik, és most szépen megy fel a szamállétrán, és osztályvezető, meg mit tudom, eléggé jó kapcsolatban vagyok. Ugye 2018-ig az európai közvélemény, politikai és újságírói, stb. Közvélemény az volt, a magyarok értelmesek, tehetségesek, ezek nem egy buta nemzet. Igen, van egy ilyen átmenet, most, de ebből kinőnek. És igenis létre fognak hozni egy működőképes demokráciát. Mert erre képesek. 18-ban ez megtört. A 18-as választások után egyre inkább azt lehetett hallani, hát mi van veletek? Hogy van ez? És a 22-es választás után már ezt teljesen eldöntötte. És azt mondta, jó, a magyarok világossá tették, hogy nekik ez kell. Nekünk, Európának nem ez kell. Ergo nem adunk pénzt, nincs Erasmus, nincs Horizont, nincs semmi. Tehát itt tartunk. És ehhez fűződik még valami, ami szintén borzasztó fájdalmas. Ezek a fiúk és lányok, akik kimennek, asszonyok, hölgyek, kimennek Brüsszelbe, Nyugat-Európába, akárhova tárgyalni, nem tudnak viselkedni. Tehát olyan szófordulatokat, kifejezéseket, olyan
viselkedési mintákat engednek meg, mintázatokat engednek meg maguknak, amit a fejlett, kulturált, civilizált világban nem díjaznak. Ja? És ennek az a következménye, hogy már meg se hallgatják őket. Mert nem akar kellemetlen velük érintkezésben lenni. Nem arról van szó, hogy van nézet vagy érdekkülönbözet, mert az egész Európai Unió tele van nézet és érdekkülönbözetekkel. Nem lehet azt mondani, hogy Giorgia Meloni egy liberális nagyasszony. Nem az. De őt Brüsszelben, Párizsban, Berlinben, akárhol kedvelik. Mert úgy viselkedik, úgy beszél, úgy viszonyul a többi emberekhez, ami kedves, normális, tisztességes, és akkor jönnek a magyarok, a parlament elnöke, vagy az országgyűlés elnöke elmondja, hogy a svédek agybetegek. Szijjártó Péter kimegy, és útba igazítja a franciákat, a németeket, a spanyolokat, kiosztja. De most ennek nagyon egyszerű a következménye. A hátuk mögött egyszerűen azt mondja, hát ezek tahók. Nincs mit csinálni, nem kell velük foglalkozni, nem érdekes. Van más probléma, amit meg kell oldanunk, nem érdekes. Nem adunk nekik pénzt, kész. Tehát ez az aktuális helyzet. És az, hogy az én hazámnak a képviselői Európa tahói legyenek, az számomra rendkívül fájdalmas. Mert, mint mondom, ez egyik politikával, másik politikával, harmadik közgazdaságtani hozzáállással, stb. Lehet, hogy egyetértek, lehet, hogy nem. De ez nem szép. De az, hogy ilyen lócsizár módon viselkedjenek, ez nagyon-nagyon fájdalmas, nekem nagyon rosszul esik, mert senki más. Tehát éles ellentétek vannak az EU és a lengyelek között. De ezt a lengyelekről senki sem mondja az EU-ban. Tehát igenis Moravszkivel elmennek vacsorázni, leülnek, meghallgatják, beszélnek, mondják, stb. És jó hangulatban elköszönnek egymástól, és megpróbálnak előrelépni. Magyarokkal nem ülnek le. Most ott tartunk. És akkor jönnek a nagy-nagy kételyek, kirobban a háború a Hamas és Izrael között, és mi a magyar külügyminiszter első teendője? Mit csinált Szijjártó Péter 24 órán belül a háború kirobbanása után? Egyeztetett Teheránnal. Egyeztetett Teheránnal. Na most gondoljunk bele, ha én az EU külügyi biztosa vagyok, mit szólok ehhez? Hogy egy Európai Uniós tagállam egy ilyen helyzetben azt tartja fontosnak, hogy Teheránnal egyeztessen. Amikor mindenki tudja, hogy a Hamas mögött Teherán és Irán áll. Ja, tehát sorolhatnám, rengeteg ilyen példa van, és esemény van, és stb. De ennek a tükrében olyan nagyon sokat nincs mit beszélni. Ez a helyzet. A NATO-val talán még rosszabb a helyzet, mert ott a kemény fickókkal, az amerikaiakkal szembesülünk, akik nem teketóriáznak. Tehát ott nem szórakoznak. Itt most már a magyar
titkosszolgálatok, a Magyar Külügyminisztérium, a Honvédelmi Minisztérium csak és kizárólag olyan információkat kap, amit az amerikaiak szívesen átadnak az oroszoknak. Kész. Más nem. Mi lesz ennek a helyzetnek a vége? Hát erre most már van eléggé kidolgozott megoldás. A megoldás az, hogy az Európai Unió 4 szintű lesz. Lesz egy belső magszint, lesz egy a körül, a maghoz közel álló szint, amelyik nem hajlandó vagy nem képes az összes újonnan megfogalmazott feltételt elfogadni. Lesz egy harmadik szint, amelyik általában véve nem tudja a feltételeket rendezni, de amelyik fenntartja a szabadkereskedelmi jogát, tehát a szabadkereskedelem megmarad, a szabad mozgás még kérdőjelő, még nem biztos, szabad munkavállalás és stb. Ez még nincs tisztán. Van a negyedik, amelyik várakozik arra, hogy beléphessen. Ugye ilyen lenne például okáért Ukrajna. Tehát ez a szerkezet, Magyarország mindenféleképpen a harmadik sorba kerül, és ezt meg is mondták, amikor ezt előadták, akkor elmondták, hát a harmadik sor tagságára például Magyarország. Tehát kiestünk ebből a vérkeringésből. A Horizont és a diákoknak szóló programból való kiesés, Erasmus programból való kiesés, egy nagyon komoly dolog. Kiváltképp a Horizont. Diákoknak is egy nagyon fájdalmas veszteség, ez nagyon rossz, de az, hogy a magyar tudományos élet kikerül az európai tudományos élet vérkeringéséből, ez nem vicc. Ez nem vicc. És hogy mennyire szorul a hurok, hogy mennyire komoly ez a helyzet. Csak a saját magammal kapcsolatos példát szeretném említeni. Én vezetek két ilyen kutatási kört, ami az általam képviselt kutatási témákat kutat közösen, amiről mi publikálunk közösen, most már 8 kötet jelent meg a munkásságunknak az eredményeképpen. És én ott úgy vagyok, mint oxfordi tanár. Tehát nekem a besorolásom nem magyar, hanem oxfordi tanár. És komolyan felmerült a kérdés, hogy hát ő magyar. Akkor kapunk-e továbbra is Horizont pénzt erre a kutatásra. Aztán megoldottuk, fogunk kapni, de az, hogy egyáltalán ez ilyen tüzetesen utána néznek, hogy még arra is képesek voltak, hogy azért, mert valaki egy magyar származású, de Oxfordon tanító tanár, akkor ezzel mit kezdjünk? És hát volt egy olyan 3-4 ideges hetünk, amíg ez megoldódott. Ja. Tehát ez a helyzet. Na most, végső soron 2 fideszes alaptételhez szeretnék néhány szót intézni. Az első a szuverenitás kérdése, a nemzeti szuverenitás kérdése. Szeretném megkérdezni Orbán Viktort, támogatóit, akárki, aki ezt a nézetet vallja, hogy miért van Magyarországnak szüksége nagyobb mértékű szuverenitásra, mint mondjuk a dánoknak, a finneknek, a portugáloknak, vagy éppenséggel a szomszédos osztrákoknak, vagy cseheknek. Miért? Mert nincs válasz. Mit csináljunk? Mi ennek a szuverenitásnak, ennek a követelt szuverenitásnak a tartalma? Miről van szó? Minek? Akkor, amikor az európai és a világ társadalmai előtt tornyosuló problémákat
a szuverenitás alapján nem lehet megoldani. Éppen a szuverenitás az, amelyik a megoldást hátráltatja. Mi sem bizonyítja ezt jobban, mint az, hogy a leginkább a szuverenitás követelő magyar kormány az, amelyik az Európai Unióban messze a legtöbb vétót adta le. És egyik a másik után 26 ország megállapodik, Magyarország azt mondja, hogy nem. Erre az elmúlt 4 évben több mint 36 példa volt. Ez nagyon sok. Tehát ez, a szuverenitás kezd kopni, mert a világ kisebb lett. Nincs hely. Magyarországnak a lakossága, legyen az 9,5 vagy 10 millió, ahogy gondolják, ma a világban 46 olyan város van, ahol több ember lakik, mint Magyarországon. 46 ilyen város van. Mi ebben ilyen körülmények között a szuverenitásnak az értelme, a jelentősége, a hatása, a felhasználása, és így tovább. Az, hogy én azt csinálok, amit akarok. Ez nem sok. A másik egy kicsit eltér az idáig vezetett elképzelésektől vagy vonaltól, de mégis ide tartozik. A másik, amit említeni szeretnék, és aztán végül átérek a magyar gazdasági modellre is, hogy ezt hogy látom, és milyen kiutat lehet elképzelni. A másik érdekes téma az, hogy ugye a Fidesz azon az állásponton van, hogy a társadalom legkisebb egysége a család. Na most én az Oxfordi Egyetemen egy olyan college-ban tanítok, amelyiket 803 évvel ezelőtt Aquinói Szent Tamás hozta létre, 3 követője alapította, hozta létre, és ahol a mai napig az irányító erő a domonkos rend. Tehát én többé-kevésbé együtt élek, együtt vacsorázok, együtt vagyok, az általam nagyon-nagyon szeretett, mélyen szeretett domonkos renddel. Egy katolikus teológus számára, katolikus ember számára, ez az állítás, hogy a társadalom legkisebb egysége a család, egy eretnekség. Egy durva eretnekség. Ugyanis már Szent Pál, és ez volt a nagy keresztény forradalomnak a lényege. Ugye Szent Pál elsősorban a Galatákhoz intézett, majd a rómaiakhoz intézett levelében ezt gyönyörűen kifejti, hogy az ember a lelkét Istentől kapja. És azzal, hogy Istentől megkapta a lelkét, értelemszerűen van lelkiismerete. Amivel neki saját maga előtt és Isten előtt el kell számolnia. És van szabad akarata. Szabad akarata. Ami miatt ő, mint az Istentől kapott lélek hordozója, úgy kell gazdálkodnia, hogy azzal az üdvösséghez vezessen. Forradalmi, a világ történelem legnagyobb forradalmára volt ez a Szent Pál. Feje tetejére állította az ógörög, a római és a zsidó teológiát, ahol egy hierarchikus
elképzelés volt, nevezetesen az, hogy a természetben és a társadalomnak és mindennek és mindenkinek megvan a kijelölt helye. Jön Szent Pál és azt mondja, nem, minden ember Isten gyermeke. Minden ember Istentől kapja a lelkét. Nincs hierarchia. És elsöpri ezt a hierarchikus gondolkodást. Azt írja a Galatákhoz írt levelében, hogy nincs görög és nincs zsidó. Nincs rabszolgatartó és nincs rabszolga. Nincs gazdag és nincs szegény. Van Istenben hívő ember. Na most ez a gondolat, az ember, aki Istentől kapta a lelkét, és ebből fakadólag van lelkiismerete, van szabad akarata, és van emberi méltósága. Természetesen az évszázadok során átalakul. Jön a racionalista filozófia, jön a francia forradalom, jön egy szekuláris vonulat, de a mai napig ez a fogalmi világ benne van a nyugati civilizáció genetikájában. Ez ott van belekódolva, ott van bennünk, hogy minden ember Isten gyermeke, akinek a méltóságát, az emberi mi voltát senkinek sincs joga lerombolni. Mi ezzel szemben a fideszi fogalom? Hát az, hogy a család. És miért a család? Azért, mert a családnak nincs lelke, a családnak nincs lelkiismerete, a családnak nincs szabad akarata, azok csak a család tagjainak vannak, de a család, mint egység, semmi ilyennel nem rendelkezik. És miért jó ez a Fidesznek? Azért, mert neki nem kell az ember, akit Szent Pál elképzelt. Neki nem kell az ember, aki a lelkiismerete szerint akar élni. És aki nem tűri, hogy az ő emberi méltóságába a politika beleturkáljon. Tehát ezt a lehetőséget a magyar társadalom, a magyar emberektől el kell venni. Hogy azt higgyék, hogy nekik ilyen emberi mi voltunk lehetne. Vagy lenne. Nem. Ők a család tagjai, a családnak tartoznak felelősséggel, és itt nincs szó szabad akaratról. Itt van szó családi akaratról. Arról lehet szó. És hát majd a családi akaratot hogy alakítja? Hát majd én elintézem, majd én, Fidesz, megmondom, hogy mi legyen a családi politika, családi ez, családi az. Tehát itt teológiailag egy teljesen alapvető fogalomról van szó, ami nem áll, ami elviselhetetlen, és ami nem keresztény. Na, akkor a gazdasági modellről és a gazdasági kilátásokról. A Fidesz gazdasági modellje nem eredeti, ez a modell már létezett a monarchia idejében is, és ez a modell arról szól, hogy jöjjön a külföldi tőke, a külföldi tőkét összeházasítjuk az olcsó magyar munkaerővel, és az abból fakadó export termékek jövedelméből nagyon jól megélünk. Ez volt a monarchia modellje, ez volt Horthy modellje, és ez volt Kádár modellje. Ezt a modellt Orbánék továbbfejlesztették olyan szintre, hogy a magyar gazdasági szerkezet a legszélsőségesebben tőkebarát szerkezet az Európai Unióban. Ugyanis, ha szemügyre vesszük azt a számot, ami tükrözi, hogy mennyi jövedelmet termelt az ország egy év alatt, van egy ilyen szám,
úgy hívják, hogy nemzeti jövedelem, ez a nemzeti jövedelem, és hogyha azt nézzük, hogy ebből a nemzeti jövedelemből mennyi jut a munkának és mennyi jut a tőkének, akkor azt találjuk, hogy a munka kap olyan 44%-ot, és a tőke meg kap 56-ot. Tehát a tortából 56% a tőke szelete, és 44 a bérek, fizetésből és nyugdíjból élő embereké. Ez most jó, vagy rossz, vagy ez micsoda? Hát összehasonlításképpen vegyük elő a nem éppen tőkeszegénynek mondható német adatokat, és azt látjuk, hogy Németországban a munka részesedése 68%, a tőke részesedése 32%. Nincs még egy olyan EU-s tagállam, ahol a munka részesedése 50% alatt lenne. És általában véve egy közgazdaság ilyen hüvelykúj szabály, hogy 50-50 az a minimum. Közgazdászok politikai irányultságuktól függően aztán erről elkezdenek vitatkozni, amikor a munka részesedése meghaladja az 55%-ot, és akkor elkezdenek arról beszélni, hogy jó, de hát ez mögött nincs meg a szükséges termelékenység, ez inflációhoz vezet, emögött nincs igazi teljesítmény, stb. A másik meg azt mondja, hogy de igen van, de mi nem ott vagyunk, tehát erről nem érdemes most vitatkozni, mi 44%-on vagyunk. Mi ennek a 44%-os részesedésnek a következménye? Miért? Most azon kívül, hogy messze elmarad Németországot, ez miért nem jó? Hát azért nem jó, mert egy 44%-os részesedés csak egy igenis vérszegény, fizetőképes keresletet tud létrehozni a nemzeti gazdaság számára. Tehát ha a bérből és fizetésből élőknek a részesedése ilyen kicsi, akkor nekik nincs annyi pénz a zsebükben, amiből egy igazi, életképes, versenyképes nemzetgazdaság fel tudna épülni. Ha nincs kereslet, akkor nem megy a bolt. És ha az embereknek nincs pénzük, akkor nincs kereslet. Ugye? És miért van ez így? Hát ez azért van így, mert a Fidesz létrehozott egy olyan adórendszert, ami nagyon komolyan sújtja a bérből és fizetésből élő embereket, nem csak a személyi jövedelemadó szempontjából, hanem ott van ez az elképesztő áfa, ilyen nincs a világon, 27%-os áfát a hallatlan, ugye? És a másik oldalon pedig más se látunk, mint az adó, mint a tőkének adott kedvezmények egész sorát. Tehát teljesen ilyen félretolt állapot van. Ez ki lehet korrigálni. Rendkívül sajnálom, hogy a mai napig, annak ellenére, hogy ezt számos alkalommal elmondtam, az ellenzék ezt nem tűzi az zászlajára. Hogy az adórendszernek a radikális, drasztikus átalakítására van szükség, annak érdekében, hogy nagyobb szeletet kapjon a bérből és fizetésből élő társadalom, és egy kisebb szeletet kapjon a tőke, hiszen ilyen óriási méretű szeletet sehol máshol nem kap. Tehát akik azt mondják, ja, de hát, hogyha csinálunk valamit, akkor ezek összecsomagolnak és elmennek. Igen, hova? Hova? Oda mennek, ahol csak 45%-ot kapnak, mert a munka kap 55-öt, hát nem fognak oda menni. Ja. És akkor jönnek a legkülönbözőbb, elképesztő, eszement gondolatok. Ugye itt van ez az akugyár helyzet, a kínai akugyár Debrecenben. Magyar kormány garantálja az elkövetkezendő 8 évre a tulajdonos
a gyár bérkiadásának, bérköltségének a megtérítését. 8 éve. Tehát ő neki nincs bérköltsége 8 évre. Mondván, hogy hát ez kell, mert ugye akkor ez egy munkahelyteremtő vállalkozás, és akkor mi kapjuk ezeket a nagyszerű munkahelyeket, és akkor ez megéri, hogy mi megtérítsük neki ezeket a béreket. Aztán másnap reggel valaki felébred, és azt mondja, jé, hát itt Magyarországon most munkaerő hiány van. Mit csináljunk? Hát nincs munkaerő. Hát mit csináljunk? Ja? Jó, hát majd importáljuk a munkaerőt a Fülöp-szigetekről, Vietnámból, Mongóliából, és így tovább. Óriási, óriási. A magyar adófizetők pénzéből idehozzák Ázsiából ezt a hatalmas 600 000 bevándorlót, akinek a bérét, fizetését mi kifizetjük, és akik ezt viszik magukkal, vagy utalják haza a családjuknak, és így tovább. Tehát itt most már azért azt kell mondani, hogy az embernek megáll az esze. Tehát itt erre mi a magyarázat? Itt valami nagyon sötét dolog van a háttérben. Normális ember egy ilyen helyzetbe nem fog belekerülni, ez megmagyarázhatatlan. Tehát ez a helyzet. Na most, mint mondom, itt az ellenzék szempontjából 2 hatalmas tétel van, amivel foglalkozni kell. Az egyik az adórendszer, és ennek az átirányítása, ennek az aránynak az átirányítása, és tényleg arra koncentrálni, hogy jöjjön létre egy hazai, honi ipar, mezőgazdaság és szolgáltatás, tényleg jöjjön létre. És ne azt mondjuk, hogy jöjjön a külföldi tőke. Már nem kell a külföldi tőke. Már az a tőke kell, amit a fideszesek kivittek az országból különböző offshore cégekbe. Az jöjjön haza, bőven elég. Nincs szükség rá. És a másik pedig, ami egy nagyon fontos kérdés, amiről nem beszéltem, de most már nem akarok ebben tovább húzni az időt, az alkotmányozás kérdése. Itt ugye arról van szó, hogy jelenleg ez úgynevezett alaptörvény nem alkotmány. Nem felel meg az alkotmány alapvetőbb kritériumainak, hiszen ez nem más, mint a Fidesz szervezeti és működési szabályzata. Ezzel az alkotmánnyal a Fidesz azt csinál, amit akar. Egy alkotmánynak a lényege az, hogy alkotmány egy megállapodás a társadalom és a hatalom között. És a megállapodás arról szól, hogy a társadalom azt mondja, ide figyelj, hatalom, én megadom neked a hatalmat a következő feltételek mellett. Te a hatalmat így, ilyen módon és ilyen korlátok között gyakorolhatod, ilyen intézményes rendszerek segítségével, és mással nem. És nekem, társadalomnak és társadalom tagjainak, nekem vannak jogaim, amivel te nem szórakozhatsz. Nem veheted el, nem módosíthatod, semmi, nem szórakozhatsz. Ez az alkotmány. Itt meghatározom a hatalom tényleges határait, amin a hatalom nem változtathat a társadalom beleegyezése és jóváhagyása nélkül. Mit mond a jelenlegi alaptörvény? Azt mondja, hogy az alkotmányozáshoz, tehát a népszavazáshoz, ami az alkotmány módosítását, illetve felépítését kezdeményezés, az alaptörvény ellenes. Nem lehet, a magyar társadalomnak nincs joga beleszólni abba, hogy mit tartalmaz ez az úgynevezett alaptörvény. Szó szerint kimondja a 4/C cikkeiben, hogy nem lehet népszavazást rendezni az alkotmányozásról. Nem szólhatunk bele? Lehet népszavazást rendezni arról, hogy óvodásoknak a nemi
Az lehet, ugye? Arról, hogy ki legyen a köztársasági elnök, arról nem. Arról, hogy mi legyen az alkotmányban, arról nem. Na most hát ez nem egy alkotmány. Tehát ezzel valahogy meg kell birkózni, világossá kell tenni, hogy alkotmány nélkül vagyunk, és ahhoz, hogy a dolgok helyre kerüljenek, egészségesebb mederbe kerüljenek, igenis szükség van egy becsületes, tiszteletre méltó, komoly alkotmányra. Ennyi. Köszönöm szépen! Tartalmas előadást, és ha valakinek van kérdése, akkor ezt most felteheti nyugodtan. Igen, tessék? Egy apró kérdés. Professzor úr előadása kerek volt, teljes, nekem nem tetszett. Egy apróság nem említett meg. Az emberiségnek úgy tűnik, van egy szervezete, az Egyesült Nemzetek. Meg se említette, lehet, hogy úgy járunk, mint az első világháború után a Népszövetség, amelyik semmit nem tudott csinálni? Igen. Igen. Egyetlen kérdésem lenne a NER-rel kapcsolatos. A NER-rel. NER-rel, igen. Tulajdonképpen azért hozta létre a Fidesz, hogy az ország vagyonát valamilyen formában mentse, kimentse, átmentse, oda nem kapcsolódni. Professzor úr ezt jobban tudja. Mi lesz a sorsa ennek a NER-nek, ha nem lesz pénz, hiszen már a tervezések megjelentek, szakadozik a NER, egymástól már rakolnak. Hát erre a válasz a társadalomtól függ. Tehát ha egy normális, egészséges társadalom ezt a pénzt a NER-től elveszi. Létrehozza azokat az erőket és csatornákat, amelyeken keresztül ez a helyzet visszaállítható. Tehát erre van megoldás. A baj csak ott van, hogy nagyon sok olyan NER vállalkozás van, amelyik valójában nem versenyképes, és amelyeknek a léte, fennmaradása a további állami támogatásoktól függ. Tehát, hogyha ezt a csapot elzárjuk, akkor ezeknek a vállalkozásoknak a jelentős része összeomlik, és nincs mit visszahozni. De így, így volt ez a rendszerváltáskor, ott volt a halom szocialista vállalkozás, amelyik nem volt versenyképes, összeomlott, és kezdhettük előről. Ja? Most akkor erre a válasz a külföldi tőke és technológia és tudás és stb. Importálása volt, amit a többiek megcsináltak, de mi nem, hogy ezzel párhuzamban felépítettek egy honi képességet. Ja? Csak egy példát mondjak. Most Brünn körül Csehországban Európa egyik legjelentősebb kutatófejlesztő bázisa van. Ez egy olyan, mint egy Silicon Valley. Valami több mint 100 kutatóvállalat dolgozik, csinálja, teljes mértékben benne van a világ technológiának az élvonalában, amivel bekapcsolódtak. Mert ez nagyon fontos, mert a világ most már nem úgy működik, hogy külön nemzetek külön csinálnak, hanem a tudósok, a kutatók, a technológusok hálózatot építenek. Tehát ők megkeresik, hogy egy adott problémának a legnagyobb tudora kicsoda, és hogyha az illető portugál, akkor portugál. És hogyha új-zélandi, akkor új-zélandi. És nem érdekes, ezt most meg kell csinálni. Ez a lényege. De ők ezt megcsinálták. Mi erre nem voltunk képesek. Ilyen kutató tevékenység, centrum, ilyen kutatási kultúra, mint olyan, ebben a hazában sajnos nincs.
Megválaszoltam, vagy nem? Meg. Jó. Volt szó ilyen globális változásokról a világban is. Hogyha Orbán Viktornak ezt a szuverenitás felfogását nézzük, akkor az azt sugalja, legalábbis a saját táborban is, ezt is fogadja, hogy tulajdonképpen valami globális világátrendezés, ahogy tetszik történelmi változás zajlik, és Magyarország kvázi ennek az vagy legalábbis egy meghatározó tényezője. Ezzel indokolja a saját tábor szerint, hogy a kínai befolyást növelni kell, ezzel indokolja, hogy a nyugati, elsősorban az amerikai csökkenteni kell, németet is csökkenteni akar, azt éppen nem sikerült, mert azt növelni sikerült. Elmondaná, hogy erről mi a véleménye, vagy hogyan látja ezt mennyire van a globális problémák gyújtópontjában Magyarország című. Igen, hát a magyar politikai stratégia azt jelenti, hogy mi alapjában véve csak mint egy elsősorban kínai nagyhatalom vazallusa tudunk fennmaradni. Tehát nem leszünk szerves tagjai semmiféle tömörülésnek, az Európai Unió tömörüléséből kipenderülünk, magunkra maradunk, és ez a magunkra maradás azt jelenti, hogy egy olyan hatalom, mint Kína, a legmesszebb menőkig ki tud minket zsákmányolni. Azt csinál velünk, amit akar. Ja? Tehát elmondhatjuk továbbra is, hogy milyen szuverének vagyunk, de a tények ezt nem fogják alátámasztani. Tehát sérülékenyé vált, ez a legfontosabb. Igen. Valaki még? Igen, tessék. Tanár úr a bevezetőben felvázolta a természet, a társadalom és a gazdaság összefüggéseit. Ezt szeretném egy kicsit sarkosítani. Tehát a természet önmagában is áldozat, tehát a globális felmelegedés áldozata, ami egy sor társadalmi, gazdasági és társadalmi problémák von maga után. Igen. Ezen kívül az emberiség szisztematikusan pusztítja a természetet. Igen. Kiaknázza, leigázza, stb. Ez a szocialista modell volt annak idején, de lehet, hogy nem csak az. Mit követel a társadalom? Nem követel stabilitást és viszonylagos jólétet. Mit jelent ez a politikum számára? A viszonylagos stabilitás és a viszonylagos jólét az legitimálja a fennálló hatalmat. Ameddig ez fennáll a társadalomban, tehát nem bomlik meg, hogy a többség viszonylagos jólétben él, addig tök mindegy, hogy milyen ideológia alapján irányít az aktuális hatalom. Jól élünk, köszönjük szépen, újra választjuk. Bocsásson meg, most itt álljunk meg, mert ez nagyon fontos, amit mondott. Ugye igen, ez nagyon fontos, amit mondott. Ez az állapot Magyarországra vonatkozóan. De vannak olyan társadalmak, nem is olyan távol tőlünk, szomszédokban, ahol az emberek ragaszkodnak a méltóságukhoz, az emberi mi voltukhoz, és nem hajlandóak belemenni olyan szerkezetekbe, ami az ő becsületüket, méltóságukat kompromitálja. Tehát, és erről van szó, amikor Romániában kimegy az utcára 400 000 ember, hogy már pedig el a kezekkel a tanároktól, és Magyarországon meg nem. Lengyelországban kimegy az abortusz törvény ellen. Igen, 1,5 millió ember. Mi következik a gazdaság számára, vagy mit mond a fennálló hatalom? Kérem szépen, a természet különösebben nem érdekel bennünket, lesz, ami lesz. Majd a természet túléli önmagát.
Nekünk fontosabb a gazdaság fejlesztése, hiszen azt teremti meg ezt a bizonyos stabilitást és viszonylagos jólétet. Hát ez a teljes tévedés, mert feléri a jövő. Ennyi volt az axióma, a kérdés a következő. Körülbelül 1 éve elkezdődött egy új honvédelmi, az új kormány alakulásától a honvédelmi politika megújítása, a magyar honvédség megerősítése, fegyverkezése, fegyverzeti üzemeknek a létrehozása, stb. Kitől félünk? Ki ellen, vagy mi ellen fegyverkezünk, vagy védekezünk? Vagy kivel szembe kényszerülünk védekezésre? Nem tudom, mennyire közismert, hogy Cegléd, Szolnok, Mezőtúr, és még van egy másik város is, amelyik nem jut eszembe, vasúti pályaudvarát a legközelebbi jövőben, 2 éven belül polgári védelmi célúvá kell fejleszteni. Minek? Mitől félünk? Vagy számomra ez valami félelmet tükröz, de mitől félünk? Nem tudom. Még volt ez? Igen. Azt hallottuk, hogy a Fidesz szerint a társadalom legkisebb egysége a család. Nem tudom, hogy ez tudatos a Fidesz részéről. A kérdésem viszont az, hogyha ilyen aljas módon tulajdonképpen mindennek okozója a politikában, az egyház hogy viszonyul ehhez, és hogy tűrheti? Nagyon fontos kérdés. És itt azt kell mondanom, hogy hát én a katolikus egyházat ismerem. És a katolikus egyház helyzete a Vatikánon belül hát nem a legjobb. Tehát alapjában véve katolikus egyháznak nem olyan rossz a helyzete a Vatikánon belül, mint a magyar kormánynak az EU-n belül, de ezt örömmel szolgálnak a magyar egyház tagjaival, de nagyon jelentős kérdőjelek lettek felvázolva az utóbbi 6-8 évben. Igen. És itt ez nehéz feladat, egy nagyon nehéz feladat, ugyanis, amiről nem szóltam, de az is egy fontos része ennek a képnek, hogy ugye a kereszténység a hatalommal szemben született. Tehát Jézus Krisztus és tanítványai a hatalommal szemben lázadtak, az elnyomottak, a szerencsétlenek, a szegények, a félrelököttek védelmében. Ezt tűzték az zászlajukra. És azt mondták, hogy a hatalom, meg a lelki üdvösség egy kicsit olyan, mint az olaj és a víz. És a lelki üdvösség a fontos. Tehát ha te ember akarsz lenni, és vigyázni akarsz a lelki üdvösségedre, akkor szkeptikusan tekintsél a hatalomra. És ugye számos olyan rend van, domonkosokat beleértve, amelyek tudatosan távol tartják magukat mindenféle hatalmi struktúrától. Alaptétel. Tehát ez a keresztény vallás eredete. És ez nagyon, nagyon benne van. Az az érzés, nem több, mint érzés, az a tézis, hogy a hatalom korrumpál. A hatalom nem tesz jót neked. Ha te hatalmi játékokba kezdesz, az nem fogja szolgálni a lelki
üdvösséget, a becsületedet, a tisztaságodat. Na most a magyar kereszténységet Szent István hozta létre, importálta, tűzzel, vassal, hatalmi eszközökkel. Tehát a magyar kereszténység eleve a bóvó kezdettől fogva egy a hatalomtól függő valami volt, és nem a hatalommal szemben valami. Volt egy néhány nagyon érdekes és nagyon fontos próbálkozás a keresztények részéről, a katolikusok részéről, hogy szembeszálljanak a hatalommal. Ugye a Dózsa György vezette felkelés, Dózsának 9 csapata volt, tehát az egész hadsereg 9 egységből állt. A 9 egység közül 7-nek a főparancsnoka egy katolikus pap volt. És ez a felkelés, és ezek a csapatok arról szóltak, hogy megdöntsék a akkor korrupt arisztokrata berendezkedést és hatalmat, mert úgy vélték, hogy ez a pokolba visz minket, ez a banda. Ugye? Ezt lesöpörték, ezt visszaverték, és miután ezt visszaverték, a Magyar Katolikus Egyház beállt a sorba. És Dózsa György után komoly hatalom elleni kezdeményezése nem volt. Ugye voltak papok, akiknek volt baj a hatalommal, de mint egyház ez nem volt. És ugye a Kádár korszaknak az egyik nagy jellegzetessége éppen az volt, hogy kiegyeztek. És hát most ne is beszéljünk, hogy milyen szoros a kapcsolat az egyházak és az állam között. Most ez nem jó. Ez nagyon nem jó. Mert én ugye egy meglehetősen ilyen anyagi témával foglalkozó közgazdaságtannal, de az embernek van lelke, amit gondozni kell, amit ápolni kell, amit meg kell óvni azoktól az elhajlásoktól, amit a különböző hatalmi helyzetek okozhatnak. És én ebben látom az egyház legnagyobb felelősségét és küldetését. Ebben. Az emberi lélek gondozása úgy, hogy az leválik, annak saját élete és szépsége van a hatalom kizárásával. Nem attól függ, nem oda alkalmazkodik, nem oda. És én ezt a feladatot sajnos azt kell mondanom, a magyar egyházak egyike se veszi komolyan. Én mikor nagyon kisfiú voltam, még rákosi korszakban, az a nyári szüneteket egy kis faluban töltöttem, úgy hívják, hogy Helyőkürt, Borsod-Abaúj-Zempő megyében, ahol egy távoli rokonom volt a pap. És ez az ember, nekem az apám meghalt a háborúban, úgyhogy tehát ez az ember óriási hatással volt rám. És én egészen csodálattal néztem, hogy csinálja, hogy ugye ott volt egy család, ahol a férfi egy alkoholista volt, és rendre hazajött ilyen állapotban, és véresre verte az asszonyt, a gyerekeket, szokásos, ismert tragédia. És ez a pap ment, és ment, és ment, és beszélt vele, és győzködte, és imádkozott érte, és bevitte a templomba, és együtt letérdelt vele, és nem hagyta.
És ráébresztette, hogy neki is vagy, ennek az embernek van, tehát ő is egy ember. És felfedezte azt, hogy mi volt benne. Tehát nem pszichológus, hanem az volt benne, hogy ő egy állat. Mert mindenki azt mondta róla, hogy ő egy állat. És ez a pap, az én rokonom, ugye meggyőzte, hogy nem, te is ember vagy, te is Isten gyermeke vagy, van benned jó, nem, és építkezzél azzal, ami jó van, ami benned van, ami jó, és így tovább. És óriási hatása volt rám is, és hát sok mindenki másra is. Na most én ezt tartom az egyháznak, ez az egyház dolga. Ugye? Igen. 52-ben kiküldtek Budapestről egy valami párttitkár, valami pártfunkcionáriust, és a papbácsit bevitték Miskolcra a börtönbe. Mire ez a kis falu befogadta a lovakat, és kenyeret, szalonnát, ennivalót, és bement Miskolcra a lovakkal, abrakkal, mindent vitt magával, és oda parkolt a börtön elé. És hát ezek nyilvánvalóan parasztok voltak, elég nem kulákokról volt szó, szegény emberekről. Hogy hát ők jöttek, hogy hazavigyék a papbácsit. Hát azt nem lehet. Hát tessék meggondolni. De most ugye múlik az idő, a lovak eszik az abrakot, és csinálják, amit a lovak csinálnak az abrakkal. Gyűlölik, és hát ők nem mennek haza, őket ez nem zavarja, hozzá vannak szokva. Végül 2 hét után kiengedték a papbácsit. De mondom, tehát ugye, és ez volt a dolognak a lényege, hogy te is ember vagy. Jó, sokat beszéltem, bocsánat. Még egy kérdés. Professzor, azt szeretném megkérdezni, hogy elég, hogy mondjam, sötéten vázolta itt a helyzetet, ami igaz is. Azt szeretném még kérdezni, hogy mi a kiút ebből? Mert ugye, ha azt veszük alapul, tulajdonképpen az ellenzéknek nincs játéktere. És ha nagyon őszinték akarunk lenni, akkor azt kell mondjam, hogy én egyénileg úgy látom, hogy demokratikus úton ezt a felépített és bebetonozott a Mikola István által mondott 40 éves időtartamot, ezt ki fogja húzni ez a csapat, mert úgy néz ki, hogy szándékosan és tudatosan sejtjeibe és aprólékosan verik szét a társadalom azon sejtjeit, például ezt is, akinek ugye a politikához konkrétan nincsen köze, hát még azokat, akik hivatásszerűen politikára adják a fejüket. Mert tudjuk, hogy ez a karaktergyilkolás, az az igazság abban a pillanatban elkezdik, amikor látják, hogy valaki valamilyen irányba elmegy, ami ő rájuk néz a beszédjeleten. Van ebből valami más jellegű kiút? Én csak azt tudom mondani, hogy igen, van kiút, és a kiút egy olyan politikai erő, amelyik meggyőzi a magyar társadalmat, hogy higgyen magában. Tehát a legnagyobb hiányossága az ellenzéknek az az, hogy nem tudja meggyőzni a magyar társadalmat, hogy higgyen magában. Hogy igenis meg tudjuk csinálni. Igenis nem vagyunk ringyók és rossz emberek és lócsiszárok és mitől micsoda. Hanem képesek vagyunk becsületes, tisztességes emberek lenni, és nagyon szeretnénk azok lenni. És nincs az a politikai erő, amelyik azt tudja mondani a nemzetnek, hogy figyelj, meg tudjuk csinálni. Higgyétek el, hogy meg tudjuk csinálni, és higgyétek magatokban, és bízzatok magatokban, és bízzatok a honfitársaitokban.
Tehát ez az én számom, az én fülemnek ez az a tétel, amelyik az ellenzék kommunikációjában és viselkedési formáiból hiányzik. Itt mondjuk az Orbán mond valami baromságot, erre ők azonnal visszavágnak. Nem érdekes. Teljesen érdekes, nem erről van szó. Arról van szó, hogy van egy társadalom, amelyik demoralizált, amelyik lelki és erkölcsi válságban él, amiből ki kell ezt húzni, ezt a társadalmat. És ki lehet húzni. Mint ahogy a papbácsi azt az alkoholistát kihúzta abból az árokból, ezt az egész társadalmat ki lehet húzni ugyanazzal a módszerrel, szerintem. Tehát, ja, nem vagyok politikus.